Mindenkinek van egy csomó olyan pillanat a saját videójátékos múltjában, amit egyszerűen nem tud elfelejteni. Érzed apád irodaszékének a műbőr szagát, emlékszel milyen álmos voltál és milyen sötét volt már, amikor bejött az a küldetés abban a játékban. Ami mai napig, ha haverokkal arról beszéltek, hogy videójátékozás élesen él az emlékeidben, mert az volt a pillanat. Az egyik a sok közül, ami miatt mind a mai napig azt gondolod, hogy a videójáték az nem egy hülye hobbi, hanem egy művészeti ágazat. Na pont ezekről akarok ma beszélni. Jöjjön ma az Unibet támogatásával egy amúgy full szubjektív lista a legendás és meghatározó videójátékos küldetésekről. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! A The Sickness nevű küldetés egy éles váltás a 2018-as God of War sztoriában. Egészen eddig egy új oldalát ismertük meg Kratosnak az előző játékokhoz képest. Baltával küzd, a fiát tanítgatja és próbálnak feljutni a hegyre. Ám hirtelen a fiú, Atreus beteg lesz, nem tudni mi baja. Visszaszaladunk vele a bosszorkányhoz, akivel találkoztunk korábban, aki egyfelől az első komoly sztori csavart is elmondja. Atreus valójában egy isten, de ha ezt valaki nem tudja magáról és halandónak gondolja magát, akkor ez történik. Kratosnak van lehetősége segíteni, de ahhoz el kell menni a pokolba, ahol jeges varázsbaltája semmit sem ér. És itt bizony fordul a játékmenet. Mi korábban mindenhova ketten mentünk, most egyedül kell hajózni. Míg eddig minden ellenféllel könnyedén végzett a baltánk, most a házunk körül ránk támadó jeges ellenfeleket csak a kezünkkel üthetjük szét. Aztán Kratos bemegy a házba és visszaszerzi a régi fegyverét, amiről eddig a pontig azt gondoltuk, teljesen az előző 3 játékban maradt. De hirtelen hely lesz neki a menüben, és újra ugyanazokat a támadásokat nyomhatjuk vele, mint a régi klasszikus God of War részekben. Szó se róla, egészen eddig a pontig is elképesztően jó játék volt a God of War, de érezhető volt rajta valami hiányzott, és ez a csavar biztos vagyok benne, hogy sokaknak megadta azt, ami hiányzott, és teljesen új szintre emelte azt, hogy hogyan lehet játékmenet segítségével úgy rendesen történetet mesélni. Ki bízott a Microsoftban, amikor az első Xbox megjelent? Addigra a Sony konkrétan a Nintendo kivételével az összes konkurenciát letaszította a konzolpiacról a PS2-vel, kinek jutna eszébe egy újabb platformot a piacra dobni? Nos, annak, aki tudta, hogy milyen ütőkártya van a kezükben a Halo képében. A Bungie eddigre már nem volt egy teljesen ismeretlen név, bár főleg az Apple számítógépekre gyártottak játékokat, főleg FPS-eket a Marathon széria képében. Amikor a Halo világán elkezdtek dolgozni, eleinte még RTS-t képzeltek el, ahol nagy csapatokat irányítottunk volna a Covenant elleni háborúban, de aztán megfogta a fantáziájukat a szuperkatonák gondolata, és inkább egyetlen szuperkatona, Master Chief köré tervezték az egészet. Eredetileg, mint a korábbi játékaikat, ezt is Mac-ekre szánták volna, mellé kiegészítve a PC-vel, de a Microsoftnak jobb ötlete volt. És a többi már történelem, és nem utolsó sorban a Halo második küldetésének köszönhetően, amit most ide akarok hozni. Az első küldetésben ugyebár belecsapunk a lecsóba, kicsit ilyen Csillagok háborúja új reményes kezdéssel. Egy nagy űrhajón vagyunk ami épp hogy elmenekült valami csatából előtte, de utolérték az ellenséges hajók. Valami űrállomás vagy valami más fura dolog közelében vannak, és az egyetlen reményük, ha ide leszállnak. Master Chief-fel átverekedjük magunkat a hajón, beszállunk egy mentőhajóba, és lezuhanunk az űrállomásra vagy mire. A második küldetés ott indul, ahogy kiszállunk a mentőhajóból. És ez a látvány volt az, ami szerintem meggyőzte az embereket arról, hogy oké, itt valami zseniális fog történni. Egy mezőn találjuk magunkat, a természetben, hegyek, fák, de közben az égen egy hatalmas távolodó sávot látunk, és nem egy bolygó felszínén van ilyen táj, hanem egy hatalmas égi gyűrű közepén. És ez már mindjárt megalapozta az emberek hitét abban, hogy oké, ez a játék valami nagyon látványos sztorit akar elmesélni, és itt erről a világról meg kell tudnom még többet. Nem is véletlen, hogy gyakorlatilag ez és a játékmenetnek köszönhetően a Halo a legnagyobb franchise-ok közé kerülhetett be, az Xbox pedig nyilván helyet kapott a pályát letisztogató Sony és a Nintendo mellett. Oké, biztos, hogyha a legendás és emlékezetes küldetések, akkor valamelyik GTA küldetésnek helyet kell itt kapnia. Gondolkoztam, mit lehetne kiemelni, hiszen mindegyik játék befejezése nyilván ikonikus, mindegyikben van valahol egy nagy heist, egy bankrablás vagy ilyesmi, ami legendás. De melyik az az egyetlen küldetés, ami maradandóbb nyomot hagyott mindegyiknél? Nyilván a Wrong Side of the Tracks. Oké, igen, a legidegesítő vagy legnehezebb listákon is helyet kaphatna, mert nem utolsó sorban ezért lett ikonikus, de valahogy emblematikus a San Andreas és az egész GTA vonzatában. Mindjárt egy olyan bejátszással indul, ami alapból nyomatékosítja, hogyha eddigre nem sejtenéd, hogy Big Smoke lesz a nagy áruló, hiszen azzal kezdünk, hogy Tempanyék Big Smoke-nál vannak, és nem is nagyon van ez így megkérdőjelezve, hogy amúgy mit csináltak itt, és miért nem gyanakszik senki, de mindegy. Aztán kiderül, hogy Big Smoke fülest kapott arra, hogy San Fierro-i bandatagok találkoznak helyi Vagosszal, és nézzük már meg a meetinget. Csak hogy a meetingen a Vagos bandatagok kiszúrnak minket, úgyhogy nem menekülhetnek el élve. Ráugranak egy épp induló vonat tetejére, nekünk pedig egy cross motorral kell beérnünk őket. Nyilván innentől kezdődik a nehézség, mert Big Smoke lő, te
te vezetsz, ezeket a küldetéseket mindig a másik oldalról szoktuk tapasztalni. Általában ugye sínen megy a játék, és neked kell csak célozni. Itt viszont rá vagy utalva Big Smoke célzási képességére, ami kb. Egy eredeti trilógiás birodalmi rohamosztagosére hasonlít, és közben egyfolytában akadályokba ütközöl, ami miatt túl könnyű lemaradni a vonattól. Persze az okosok kiszúrhatnak mindjárt az elején egy módszert, amivel fel lehet ugratni a vonatra, és akkor végtelenül könnyűvé változik a küldetés. Mindenesetre azt hiszem mindannyiunk számára emlékezetes és ikonikus, igazi legendás státuszban van ez a küldetés. All we had to do was follow the damn train, CJ! A Fallout 3 sztoriához annyit tudni kell, hogy ugyebár az első két részen még a Baldur's Gate-ről ismert Black Isle Studio dolgozott a D&D-s játékaik előtt, és nagyon régóta váratott magára a folytatás. Aztán az a csapat szerteoszlott, és úgy nézett ki, nem lesz belőle semmi. Végül aztán az anyacég az Interplay is pénzügyi nehézségekkel találkozott, így muszáj volt túladni a nála lévő játékjogokon. Így került a Fallout cím az akkor még elsősorban csak az Elder Scrolls szériáról ismert Bethesdához. Szóval azért nagy cipőket kellett betöltenünk, és mindenki kíváncsian várta, hogyan nyúlnak hozzá egy belső nézetes 3D világban játszódó Fallout játékhoz. És mindjárt a játék elején nyilvánvalóvá vált, hogy az atmoszférát eltalálták, a világ hangulata működött és szuper. De kérdés a játék elején, hogy oké, akkor most ez mennyire hasonlít azokra az asztali szerepjátékokra, amiket korábban megismertünk? Mekkora mégis a szabadság? És ennek az egyik legfontosabb fordulópontja a játékban a Power of the Atom küldetés, amit két teljesen különböző helyről is megkaphatunk, két drasztikusan eltérő döntést hozhatunk, ami befolyásolja az egész játékot. Mindjárt a játék legelején, amint kijutunk a föld alatti bunkerből, ahol addig tengettük életünket, az első utunk Megatonba, egy közeli kisvárosba vezet, ami nevét a város közepén álló besült megatonnás atombombáról kapta. Mint kiderül, ez a bomba amúgy full éles, csak nem detonálódott, úgyhogy a városka seriffje megbíz, hogy hatástalanítsuk a bombát, ha tudjuk, cserébe befogadnak a városba, még egy kis házat is kapunk. A játékosok többsége, aki először játszott a játékkal, valószínűleg ezt az utat találta meg, és így része a sztorinak ez a bomba. Csak hogy van egy másik út is. Ha a városka kocsmájában összefutunk Mr. Burke-kel, aki viszont épp arra keres valakit, hogy detonálja a bombát, és bizony így is dönthetünk. Ha elhelyezzük a megfelelő robbanó töltetet a bombán, hogy távolról is detonálható legyen, ellátogathatunk Mr. Burke megbízójához, Alistair Temperyhez a nagy toronyházában, ahol a felső szintekről zavarja a kilátásban a ronda város képe. És miénk a tiszt, hogy megnyomjuk a gombot, ami ezt a kis jelentéktelen leprotelepet eltörli a föld felszínéről, és végigcsinálhatjuk. Tényleg foghatjuk az egyik játék szempontjából kulcsfontosságú helyszínt, és egy kráterré változtathatjuk egy atombombával. Pusztán a tény, hogy egy ilyen küldetés már a játék elején benne volt, megnyitotta a lehetőségeket, hogy az emberek úgy tekintsenek a játékra, meg a világra, hogy oké, akkor itt tényleg bármi lehet. Muszáj felfedeznem ezt az egész világot, hogy kiderítsem, hány ilyen B, meg C, meg D opció van még azon túl, amit alapból gondolnék. Ezzel pedig nem csak a Fallout 3-ban, de az egész sorozatban garantálta a helyét a legendás listám. Pont nemrégiben meséltem már a Spec Ops The Line-ról a videójátékos háborús bűnök között, de a legendás küldetések listájáról sem lehet teljességgel lehagyni. 2012-t írunk a játék megjelenésekor. A lövöldözős videójáték az esetek többségében valami olyasmit jelentett ekkor, ami valahol az iraki háborúra emlékeztet. A játékosok is amúgy rengetegen voltak maguk is katonánk, veteránok. A második világháborút így teljességgel lecserélte ez a hangulat. A modern harcászati eszközök mennek a sivatagban, és a random terroristák az ellenfeleink. Ebbe a képbe tökéletesen illeszkedett első ránézésre a Spec Ops The Line is. Nem tűnt úgy, mintha bármivel többet akarna mondani, vagy bármit hozzá akarna tenni a diskurzushoz, csak ad egy lőfegyvert a kezedbe, ledob Dubajba, és aztán tessék nyomjad. De aztán mindjárt a játék története egy kicsit érdekessé teszi a dolgokat. Egy amerikai csapat ellen érkezünk, akik egy kicsit visszaéltek a rájuk bízott felelősséggel. De az egész egy nagy fordulóponthoz ér. Egy ponton egy lehetőségünk marad, hogy bevessük a fehér foszfort, ami oxigénnel érintkezve olyan hőmérsékleten ég, hogy a brutális emberi szenvedés elkerülése érdekében tilos emberekkel szemben használni, és bevetése komoly háborús bűn. A főhőseink viszont mégis bevetik, és utána pedig ahelyett, hogy mennénk simán tovább, a játék brutálisan szembesít a tetteink következményével. És az meg egy dolog lenne, hogy az ellenfeleink, katonák, borzasztó kínok között másztak a lángok között, nyilvánvalóan a húsukig leégette őket a foszfor, de még élnek és másznak. Egy sikátorba befordulva látjuk, hogy bizony civilek is voltak a közelben. És ezen a küldetésen rájövünk, hogy oké, ez a játék igenis el akar mondani valamit a háborúról, annak borzalmairól, és főleg arról, hogy a videójátékok mennyire könnyedén kezelik ezeket a fegyvereket, játékszerekként beszélnek róluk, pedig ezek brutális szenvedést okoznak, és bizony ennek a hatását mind a mai napig érezzük a valós világunkban is. A Spec Ops The Line-ra pedig pont emiatt, meg persze az egész játék mondandója miatt emlékszünk legendásként, ami teljesen meghatározó módon beszélt a háborúról.
A Warcraft játékok története nem lett volna semmilyen, akkor is meghatározó lett volna a videójátékok történelmében. Egészen addig minden stratégiai játék csak úgy működött, mint a nagy háborús, csatározós asztali játékok, mint mondjuk a Warhammer. Körökre osztva mozogtak külön a játékosok, egy adott körben meghatározott akciópontot vagy hasonlókat elköltve. A korai Blizzardos srácok viszont azt találták ki, hogy valós időben menjen az akció. Minden karakter egyszerre mozoghasson, és a játékosnak úgy kelljen pörögnie, ne legyen sok idő gondolkozni. Nyilván a terv bevált, a Warcraft szinte azon az egyik legnépszerűbb stratégiai játék, az RTS, vagyis valós idejű stratégiai játékoknak pedig az egyik legelső darabja. Igen, a Dune 2 egy kicsit párhuzamosan készült ezzel. Viszont ekkor még a sztori az úgy nem igazán volt meg. Vannak orkok, meg emberek, és akkor ezek így háborúznak egymással, mert amúgy az orkok meg az emberek azok így igazából mi más csinálnak egymással, hanem háborúznának, nem? Viszont aztán, hogy a játékuk sikeres lett, a csapatból volt, akinek szúrta a szemét, hogy oké, akkor a második részt csináljuk nyilván, de legyen azért már valami logika az egész mögött, valami sztori. Idet megbízva Chris Metzen a világ építésével, és neki köszönhetjük kb. Az egész Warcraft univerzumot, és a Diablót, és a Starcraftot is, csak úgy mellékesen. És bizony, ha a Warcraft univerzum legfontosabb, leglegendásabb küldetését akarjuk nézni, akkor mindenképpen a harmadik részből a The Culling küldetés fog eszébe jutni sokaknak. Eddig a sztori amúgy egy tök átlagos fantasy klisé, jönnek a gonosz élőhalottak, valami ősi gonosz fenyegetése miatt, úgyhogy mi átveszünk az irányítást a király legidősebb fia fölött, a trónörökös Arthas herceg fölött, akinek mindenféle hősökből kell csapatot toboroznia, hogy elbánjanak az élőholtakkal. Tényleg, tiszta klisé, Arthas konkrétan a szőke herceg kiköpött mása. Aztán, ahogy halad előre a sztori, kiderül, hogy ez az élőhalott horda tényleg nagyon durva következményekkel járhat. Amikor Stratholmba érnek, Arthas azt a döntést hozza, hogy bár a városka lakói most még nem tűnnek élőhalottnak, már fertőzöttek és végezni kell velük. Az összes korábbi szövetségese kérkedve fogadja ezt a parancsot, de a küldetésben azután tényleg végig kell mennünk az emberek városán, lerombolnunk a házakat és megölnünk a lakóikat. Jobb, ha ezek az emberek az én kezem által halnak meg, mint hogy a te szolgáid legyenek, mondja Arthas Mal'Ganisnak, az élőhalott seregeket irányító démonok egyik vezetőjének. És innentől kezdve Arthas csak egyre mélyebbre merül az őrületben. Eljut ugye Northrendre, megtalálja a Frostman kardot, ami már nem az istenektől kapott szipi-szuper fénykardja, hanem egy koponyával díszített, kifejezetten gonosznak tűnő erekje. És aztán az emberi kampány konkrétan egy újabb legendás bejártással ér véget, ahol Arthas megöli az apját, és az emberek királya a dicső szőke herceg helyett az élő halott seregek vezérévé lesz. Zseniális fordulat volt, ami garantálta a Warcraft számára, hogy ne csak a játékmenete, hanem a világa miatt is megkerülhetetlen tényező legyen a játékiparban. Már jóval azelőtt is, hogy a World of Warcraft gyakorlatilag majdnem egy évtizedre bebetonozta a helyét a legnépszerűbb játékok listájának élén. És ahogy a Warcraft is legendás lehetett volna a sztoria nélkül is, a Last of Us is legendás lehetett volna a befejezése nélkül, de azt tagadhatatlanul egy új szintre emelte. Eleve arról van szó, hogy a konzol generáció végén érkezett egy játék, ami olyan teljesítményt hozott ki az akkor már erősen öregedő PS3-ból, amire senki sem számított, de hogy egy ennyire mély és filozofikus sztorival is meg legyen pakolva, az már csak hab volt a tortán. Iszonyú sokat elmondott az emberségről, az emberiségről, a túlélésről, az erőszakról, a bosszúról, a szeretetről, a traumáról, a gyászról, tényleg nagyon sok mindenről ez a játék. Viszont valahogy a világ státuszkója nem volt olyan nagyon kérdéses. Ilyen tipikus posztapokaliptikus világ. A civilizáció összeomlása után olyanok ragadták a kezükbe a hatalmat, akik zsarnokoskodni akartak, és az emberiség védelme érdekében elnyomó uralmak alatt egyengetik a rájuk bízott emberek sorsát. De aztán itt vannak a lázadók, akik emlékeztethetnek a Star Wars-ra, a Hunger Games-re, akármire, de a lényeg, hogy a lázadók azok mindig a jó oldalon vannak ezekben a sztorikban. És a mi kétkedő főhősünket meg kell győzni arról, hogy a gyógyírt jelentő lányt vigye el a lázadóknak. Oké, időközben meglágyul a szíve, megszereti, túlteszi magát a saját lánya iránt érzett gyászon, már amennyire ezt lehet, és elhiszi, hogy a küldetése tényleg értelmes, és legalább valamit letehetett az asztalra ebben az elhullott világban. Aztán kiderül, hogy bár a küldetése sikerrel járt, Ellie meg fog halni. És még utána sem 100%, hogy a tudósok kideríthetik majd, mi teszi őt immunissá. Úgyhogy Joel meggondolja magát, és úgy dönt, hogy Ellie fontosabb, mint az a küldetés, amit eddig csinált. Úgyhogy az utolsó küldetésünk az, hogy végigharcoljuk magunkat a lázadók csapatain, megöljük az orvost, aki épp Ellie agyát készül felvágni, és megszökjünk vele a bázisról. És utána, mindezek után Joel hazudik arról, mi történik, ahogy Ellie az autóban tér magához az altatásból. Legendás ez az egész befejezés, szerintem legendásabb, mint a zsiráfos rész, amit sokan kiszoktak emelni a játékból. Oké, itt a harmadik helyen egy
picit csalok. Nyilván a leglegendásabb pillanat a Portal franchise-ban az, amikor az első rész végén, vagyis hát amikor azt hiszed, hogy végén, de igazából az kb. A játék közepe, szóval amikor a tesztek végén meg akar sütni téged GLaDOS, de te elmenekülsz, és utána az egész utolsó pálya kb. A játék második fele. Igen, oké. De ezt a pillanatot már tényleg olyan sokszor elmeséltem, hogy nem akarom megint ezt, de tudjátok, hogy igen, amúgy ez a legmeghatározóbb, leglegendásabb pillanat, de hadd meséljek a Portál 2 legjobb részéről. Mert hogy nyilván a Portál első része nagyon hamar, nagyon meghatározó játék lett a játékiparban, és mindenki nagyon kíváncsi volt, hova lehet ezt elvinni az első részhez képest. Úgyhogy a Valve-os srácok először megmutatták, hogyan alakították GLaDOS a laboratóriumot, hogyan fejlődött a játék technológiája, és aztán egyszer csak az új kis segítő karakterünk, akit magunk mellé kaptunk, megrészegül a hatalomtól, és lerúg minket a csába egy iszonyú csőbe, miután GLaDOS-t átrakta egy krumplira. És lezuhanunk. Nyilván túléljük a több kilométeres zuhanás a csizmák miatt, de egy romos, föld alatti helyen találjuk magunkat, ami sehogyan sem emlékeztet az addig letisztult laborra, sem a játék elején megismert természet által visszafoglalt környezetre sem. Nem. Kiderül, hogy konkrétan az időben utaztunk vissza, így idézőjelesen, az Aperture Science alapításához. Igen, egy dologban nagyon hasonlít a Portál második része az elsőre. Megint a környezettel, a pályák tervezésével akarnak történetet mesélni. És ez már az első részben is működött, a kis elrejtett részletekkel, a színfalak mögé beleséssel, de a második részben kitalálták, hogy vajon környezeti történetmeséléssel el tudunk-e mesélni egy több évtizeden áthúzódó előzmény sztorit anélkül, hogy elhagynánk a jelent? Át tudjuk-e adni Cave Johnson és GLaDOS történetét csak azzal, hogy retro hangfelvételeket játszunk be és a pályákat megtervezzük? És igen, a The Fall nevű pálya is nyilván az összes többi utána ez részt, ez gyönyörűen összehozza, és ha lehet, a Portál 2 még nagyobbat durran, mint az első rész. A következőről nagy vita van az interneten. Hogyha egyetlen legendás küldetést kellene kiválasztani a Call of Duty történetéből, melyik lenne a legmaradandóbb? Először hajlottam arra, hogy a No Russianről beszéljünk már sokadjára, viszont én azt gondolom, hogy számomra sokkal emlékezetesebb volt a COD 4-ből az All Gillied Up. Aztán a Spec Ops-nál mondtam, hogy 2012-re mennyire egyhangúvá vált a sok modern, harcászati, sivatagi terroristás FPS, de 2007-ben a COD 4 ezzel abszolút újdonságként állt elő. De tagadhatatlan, hogy az egyik legjobb pillanat viszont az volt, ahogy Captain Price karakterét, akit ugye a második világháborúban megismertünk, átültették a jelenünkbe is, ahol aztán az ő visszaemlékezésében az egyik sajátosabb küldetést tapasztalhattuk meg. Ketted magával Pripyatban a Csernobili atomerőmű balesete miatt kiürített városban mennek a mesterlövész ruhájukban, és egy illegális fegyverkereskedő üzletét kellene meghiúsítaniuk a Nepper kiiktatásával. És elképesztő, hogy milyen filmszerű lopakodós küldetést kapunk egy elképesztően izgalmas történelmi helyszínen, miközben ráadásul annyira zseniális pillanatok vannak, hogy a magas fűben kell kúsznunk, miközben konkrétan felettünk megy el az orosz terrorista csapat, de nem vesznek észre abban, hogy álcaruhánk miatt. Egyszerűen annyira zseniális volt ez a küldetés, hogy muszáj előtérbe helyeznem a No Russianhöz képest. Igen, az is ikonikus, de lássuk be, inkább egy sok faktor van benne az eleje miatt, utána egy szimpla reptéri lövöldözős rendőrök ellen, és igen, a Modern Warfare sztori meghatározó sztori pillanata, de az All Gillied Up sokkal jobb helyet foglal el a szívemben, úgyhogy bocsi. De mit lehet az első helyre rakni? Ki lesz az a stúdió, és melyik lesz az a játék, amiről itt beszélni fogok? Mindenki gondolhatná, hogy a Silent Hill 2, ami gyanúsan hiányzik a listáról? És igen, vagyis nem, mármint igen, hiányzik, és nem kerül az első helyre sem, hanem bizony a játékfejlesztés egyik történelmi fordulópontját jelentő játék, a Half-Life 2 lesz az első helyen, és itt is Ravenholm. Máig vallom, hogy a Half-Life 2 sztoria olyan szépen fel van építve, narratíve, dramaturgiailag, hogy érdemelne egy filmet, vagy legalább minisorozatot. A sztori elején ugyebár City 17-ben tér magához Gordon, ahonnan aztán egy ex-Black Mesa tudós Kleiner teleportálójával mehetne az ellenállók bázisához, ám ez a próbálkozás félre sikerül, úgyhogy egy légpárnás hajóval kell elcaplatnia ide. Itt pedig jön egy üdítően laza kis részlet, ahol végre újra együtt vagyunk Alix-szel, az apjával, bemutatnak még a kutyájuknak, ami igazából egy bazi nagy robot, aki nyilván fontos lesz még. A megközben is feltűnik egy ajtó, amiről Alix csak ennyit mond. That's the old passage to Ravenholm. We don't go there anymore. Egy titokzatos alagút, ami egy régi átjáró valahova, ahova már nem mennek. OMG, mi lehet itt? Mi történt vele, hogy nem mennek oda? Nyilván
ez építi fel, hogy bizony, amikor majd rátámad az ellenfél a bázisra, akkor ezen az úton, Ravenholmon keresztül kell menekülnünk, és megtapasztalni, hogy mi miatt nem megy oda már senki. És számomra a mai napig ez a Half-Life 2 legzseniálisabb küldetése. Ahogy az addigi fejtörőkkel tarkított akciójáték hirtelen egy ilyen horror fordulatot vesz, és egy lepusztult zombikkal, vagy hát ilyen headcrab zombikkal fertőzött városban kell navigálnunk, szűk utcákon, háztetőkön, ijesztő hangokkal, jumpscare-ekkel tarkítva, ráadásul itt találkozunk Grigori atyával is. Egy annyira tökéletes kis zárt sztori a sztorin belül, hogy mind a mai napig az egyik legkedvesebb emlékem a videójátékozásban, amikor ezzel először találkoztam, még akkor is, hogyha a horrort azt pont nem kedvelem. És megint ismétlem, ez egy full szubjektív saját lista volt. Biztos vagyok benne, hogy ti nem ezeket a küldetéseket választottátok volna, vagy nem is ezeket a játékokat. Szóval kíváncsi vagyok nektek, hogy néz ki a listátok. Mik a leglegendásabb küldetések szerintetek? Vagy mi a leglegendásabb, ha csak egyet kéne mondanatok? Írjátok meg kommentben, vagy beszélünk a Discord szerveren, ez linket találtok a leírásban, vagy az élőadásokban kedden és csütörtök esténként. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, és követek engem mindenféle egyéb helyeken, TikTokon, Instán, stb. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.